majd be. Jó. Ezt eddig nem ügyelünk. Eddig. Lemegyünk majd a víz alá. Jó, vagy megkérdeztük azt a halat, aki elrabolta a konyonát. Nem is biztos, hogy hal az. Cápa. Cápa vagy vállám vagy. Bármi lehet. Igen. De az a föl, hogy ami elrabolta. Aha, az a föl. Kamerát keresztül szépen. Albert fordítva. Jaj. Na, menjünk le. Jó, menjünk le. Jó. Legyen egy csapolta. Belúzzák itt a polipok is. Itt a más. Hol a polipok? Édes utam. Így. Érdekes, hogy mi van itt. Igen. Nézd! Ott vannak. De. Bedúzzák. Ami megvolt, azt már fordítsuk le, jó? Na. Polipop! Nehéz úgy neked polipokat legyünk. A polipok. Én legyőztem az egyiket. Megyünk tovább. Cápa! Vigyázz! Ezek túl sokan vannak. Nem, hármat megtudunk. Megúszza. Igen. És aztán elmennek a királyhoz. Menekül. Meneküljenek. Bálna. Elmenekül. Itt ülhetünk. Felúsznak. Hol van még a másik? Mely? Ami hővel megy. Nem. Ez legyen az. Jó? Ő bár meghalt. Húzzunk tovább. Nézd, itt egy palota. De nem értünk oda. Van valami. Ez nem ölhető meg. Ez szállfa palota. Nem azzal kezdjünk. Ez a bálna, az nehéz. A bálnával történt. Ez nehéz. Feltett szándékot, hogy letéped a telefonzsinort? Nem. Na, most menjünk. Itt még túl egy. Ez lesz a legnehezebb. Meghalt. Még nem. Nem kell azért elszakítani. Sikerült. Győzelem. Vágjunk le. Tegyünk le. Ez a bonyolulom. Vegyünk le. Ez még nem ott van, ahol kell. Ez sem ott van. Hogy kell most egy picit. Levágtam a falban. Itt egy cápa még.
Legközelbe csekedek. Úszunk fel, jó? Egy víz alatti képet hadd készítsenek. Vigyázzatok, én a mujjénak. Azt hiszem, hogy ez lesz az. Igen, ez már van. Lukács! Adjuk az épületbe. Megadjuk az épületbe. Ez. Jól van. Kész? Igen. Tatarara! Még